Igen, digi eleset. Igen, digi takanatsz. Igen, kergeti a lakot. Digi, de halak, igen, ügyesek. Igen, digi eleset. Igen, digi eleset. Igen, digi eleset. Bocsánat, ez most már kellett nekem. Már csak így lélekből is. Még mielőtt valamit elkezdünk. Jesszusom, ez meg közben megy, most bekapcsoltam a streamet. Minden jó, de akkor úgy látszik legalább a hang is jó. Jól van. Mindjárt még... Ugye leszettük az összes videót, akkor a többit amúgy leszett. Tudom mi az, ami kimaradt? Na várjatok, vajon mi maradt ki? Az, hogy már megint demo. Twitchen 3 Wild Hunt. Szóval jaj, bocs, na szóval, még mielőtt elkezdjük, nézzük, hogy be tudjuk-e ma fejezni. Hölgyesek, ugye vár. Többit amúgy le kéne törölni. Mármint a 3 óra eset biztos. Majd letöröljük. Jó. Szóval. So, what exactly is happening in the city? Bloodshed, a massacre, which is why we gotta hurry. You needn't fret, time flows differently in the Fable Sphere. We can stay here a week, yet outside mere minutes will have passed. I shall put her! Anyád! Pixik! Itt is utálom a pixiket! Utálom a pixiket. Ezek nem is pixik amúgy, azzal szeretnénk tenni. Ezek valami full másak. Sötét pixik. Nagy kezekkel. Jó, most már kell egy javítás. Azért maradjunk annyiba. Nézzünk egy javítást. 600 damage. Oh. Ez egy jobb fegyver. Ennyi problémát. Na, szóval. What? Állj már le! Ember! Not the friendliest pixies I've met. They were put here to protect the Fable Sphere from intruders. Meaning you. Jó. Az előbb nem tudom mi volt, nem tudom miért ette a dolgokat, na mindegy. Szóval. Ezt megjavítjuk. Witcher gearrel van a kérdés. Hogy vajon? Amúgy annyira nem számít. Véleményem szerint. Ennyi problémát.
Na. És ez mi? Armor die. What? Gyanús. Szóval. Oh, unicorns! We must catch them. We wanted to walk everywhere then. I call the pink one. Exciting, isn't it? Reminds me of Két a rózsaszín. Reminds me of something altogether different. Rather not. Na, hogy megkérdez, jó? Az unikorn is az... Na, várjál. Hagyjál már 46-os izéddel, farkasaiddal már játék. Legalább egyet hagy szedjek le. Várjátok pillanat. Ne. Bocsánat, social problémák. Szóval... szóval itt tartottunk. Ez hogy halt meg? Nem halt meg. És azt hogy halt meg? Mindegy, nem is akarom tudni. Úgy halnak a farkasok, én is látom, hogy meghalnak. Hol van? Az unikornissal lesznek problémáim. Relax, it's over. No, it's not. There's more. Another wolf behind you. Ignore him. He always lies. Aha. Boy who cried wolf. Still does, Ja. I suppose. And doesn't when they actually appear. Most mi lenne, ha a farkasoknak hagynánk? Listen, you little chit. Jack said you know what's become of his 3 beans. I don't know anything. Not one thing, and besides, watch out! Wolves! This'll be interesting. Right, let's get to it. Let's say for a minute you know what happened to the red bean. Where wouldn't it be? For certain, no one swallowed it. Oh no, definitely not that. Of course not. But say someone didn't. Who would it be that didn't swallow it? A human. The most human in the land of 1,000 The fables. most human. Everyone! Wolves! Run! Na. Bet you haven't heard what happened to the blue bean. Maybe? Not at all? Right? I've heard it lies about somewhere, out in the open. Just like that? No one guarding it? Nobody. 3 times over. Help! Wolves! Yellow bean. Na. Don't know a thing about it, right? It's somewhere very, and I mean very deep. So deep, in fact, it's completely underground. And who has it? A bold farmhand, who in no way and not at all awaits someone. Not in the slightest. Good folk! Wolf! Say that Mi a word one faszom more van? time and I'll chop you up. Ennyi. Feed you to the fishes. Understood? Most már nekem is ki van a szomlal. All right, we should go. Watch out for wolves! Na most! De! Visszaugrik! Ennyi lett volna a csávot, na mindegy. Tough to talk to, that one. Was it, though? You need merely remember he always lies. Or more precisely, refers as the truth. Ennyi. Where to now? I'm not sure. We should visit some of the other fables. The meaty ones, that is. Perhaps then Joss's hints will make more sense. It's just a few. Red Riding Hood, Piglets and Bears. Yeah. 3 of each. And Goldilocks, of course. Then Longlocks and a little lass who sells flint. Ezek... Fine. Várjál már. Let's get to work. Szóval...
Grandmának a házát kell. You must have loved this place. I did at first. But children get bored quickly. Even tea parties with a whole cackle of princesses eventually turn dull and routine. What did you do then? Dropped a duck egg in the swan's nest once, that sort of thing. Jó van. Stole the pier. Erről nincs. Nincsen world map, pedig én azt látni akartam. Meseországot, mennyire durva lenne már. Csak pixik amúgy. Kibaszott idegesítő. Már itt is. Faszom. Azt se tudom melyik létezik és melyik nem. Az unikornisomat kérem! Messze Roach, nem Roach! Adjad már faszomba. 3 medve. Megölték! The other 2 small, the third just right. Blonde curls. Thought is too middling. Hard to say anything. She got what she deserved, as I see it. Always took what she wanted. Mennyi? Faszomat már. Megvan. A legkisebb kell nekünk. A legkisebb. Megy a legkisebbre, mi ez a kis medve, hallod? Ülj már le. Hallod? Rócs már megint baszki. Idegesítő. Na, végre. Jól van, szerintem a legkisebb a legjobb, így. Na és akkor ezt is lootoljuk. Hát itt nem volt a bean. Ez is beanistos, ne? Oh look, the Emperor of Nilfgaard. He's come out to show off his new robe. Come on now. Come on, you... Know what? They need names. I'll call mine... Anise. Call Anise. mine Roach. Roach? Ennyi. Are you serious? Ugh. Anise. Anise. Találom, hogy hova kell menni, jó? Piroskát, mintha ide ledobták volna, nem rosszból. És mi az ott? Itt meg a farkas van bent, egy... Az a vadász. Csíííí! Bajok vannak. Piroskáik már biztos, hogy nem... Hát ők már a halakkal úsznak, maradjunk annyiba. Nézik alulról a rózsákat. Mondjuk ezt. Ahhoz képest, hogy nem lehetne itt semmi. Ahhoz képest eléggé durván van. Hello, hölgyem! Jól van, akkor oda megyünk a nagyihoz. Baszod. De a nagyi már nem él, már csak a farkas van ott. Big Bad Wolf. Jó. Can we talk? Watch my head! Damn it all! I swear that was the last time I drank with Redbeard. Oh, Fiona, a bloody long time it's been. You've changed. Whereas you, not at all, big bad wolf. Though it seems you've started running with the wrong crowd. And who should I run with, eh? Thumbelina? Thumbelina. Shot and she's under the table. But what brings you? Looking for the magic beans. Looking for magic beans. Seen any?
I was given one for safekeeping, but... Where is it? Talk! Shh, not so loud. Oh, I can be much louder than this. And resort to other means of persuasion. Right there, the threats. Sienna to a T. Listen, I exist to restage a fairy tale. If you want to play at it, I'll be happy to oblige. But it won't be easy. The thing is, little Red Riding Hoods popped her clogs. What? 1,000 times they cut my gut open, filled it full of rocks and drowned me in the river. So once you stopped coming, I decided to repay the little imp for all her loving labor. But now odds at the bottom of the well, she and the hunter, which means we can't play, and I'm under no obligation to talk to you, not about beans, nor anything else. So leave me be. Sod off. Most voltam ott. So, what now? Don't worry. I'll play with him. Or rather, play him. I just need that little red hood. A piece of apparel, that is. Not the poor girl's corpse. That's a relief. You wish to help me? Here's your chance. Jump in the well and fish it out. Well, chop chop. Kurva anyád. Csap csap. Már voltam bent, láttam a piroskát. A vadász is ott volt vele. Szépen a vízbe. Na. Alright. Time to jump in the well. Break a leg. Gyere piroska. Gyalászunk. Na. Ússzunk szépen. Annyira tudtam, bazd meg, mi lesz. Annyira éreztem, mondom, a sárga köves utat kell követni. Nem ez a játék lett volna amúgy. Mi a fasz? Any luck? Yep, look what I got. That would never fit you. Give it to me. How do I look? Amúgy? Sorry, don't know much about fashion. Yes, it shows. No! Let's go see the big bad wolf. Let me guess. You'll play the granddaughter. And you, the hunter. Ki gondolta volna? Ki gondolta volna, hogy én leszek a hunter? You again? I thought I was clear. I will not talk to you if little Red Riding Hood is not with you. Not a problem. Sienna can take her place. What? Very well. It's not as if I can forbid you. Granddaughter, come closer, sweetie. But Vágod Mama, what big eyes you have. What the fuck? See you with my dear. Granny, what big arms you have. The better to embrace you with, my dear. And Grandmama, what big teeth you have. Eh? The better to eat you with, my dear. Jaj, de jó, boss. The big bad wolf. És olyan mi jó a Big Bad Wolf ellen? I'm curious. De amúgy... Mi lenne, ha látnék is amúgy valamit? Mennyi damage rá az érzés, vagy a... Nem tudom, hogy most mi van rajta, poison vagy érzés. Ne menekülj már! Faszom. Remember what Joss said about the red bean. A human has it,
and he definitely didn't swallow it. Mm-hmm. Gotta open his belly. Bottle caps, fake teeth, a corkscrew. Ah, here it is. Red bean. Oh, azt szerintem fehér. Well then, one step closer to our goal. Véleményem szerint. What? I find myself wondering if you're just horribly discreet, or if those mutations completely scrubbed away your curiosity. In your shoes, I'd have myriad questions. For instance, Sienna, whatever became of you after they drove you out? But you, nothing. You avoid all talk of it. Mondjad? Well, since you brought it up, I'd gladly hear about it. The flower of Toussaint's Knights took me all the way to the Ketdu wilderness and left me there alone, without a copper, in a torn lace dress, right when the frosts were setting in. They assumed something would eat me, or that I'd do everyone a favor and die of hunger. But as always, I failed to live up to expectations. I wandered the woods for a week, went purple from the cold, gnawed the bark from twigs. Finally, I saw a light among the trees. A campsite. They were bandits, bearded, drunk, spattered with blood. I was sure they'd rape me or kill me, or both. Take it neither happened? That's when I learned a robber and a murderer can be a better man than a knight in shining armor. They took me in, Szerencsé, hogy egyik set se off vagyok. in his air, and I did what I could to repay them. I advanced in their ranks rather quickly. Eventually, I became their leader. Of the whole ragged band. Been through a lot. I have. And throughout this time, my sister was stomping grapes and shagging minstrels on down. She wasn't the one to banish you. And I'm not angry at her for that. I'm angry at her because she forgot about me. Right. We've had our chat. Come. Menjünk. Gyakám lesz itt, bazd meg, na. Megvan a ruhája? Nem sikerült kiszedni belőle? Ezt mondjuk igen. Pedig ez egy quest item volt. Jesszusom, adjál már! Mi a crafting alchemistry. Igen. That's one beam down. Good work. Várjatok, visszatoltam én ezt. ...32 volt, hát 32-4 datálni. Jó legyen, ez visszatöltjük, nem értem. Mindjárt megvárjuk, hogy átlépünk ide, aztán jó. Mert valami quest item volt, na nem tudom mi. Hát én nem kéne előtte kiszednünk. Csak utána, miután legyőztük. Próbáljuk meg azt. Úgyis végig nyomjuk. Jaj, tök mindegy. Csak most már érdekel, mert ez egy egész set volt. Jó, akkor nem szedjük ki belőle, megvárjuk, hogy itt ugye leesik, meghal, stb. Akkor nem. Akkor várjál, visszatöltjük a másikat. Akkor ezt visszatöltjük, baszod. Tessék így, jó? Na.
Tudom, ez a bejátszásnál volt, vagy a bejátszás előtt, vagy közben, vagy valami. Azt ja. Ilyen komment? Általában. Mondjuk ne a bejátszás előtt legyen, mert akkor úgy nem kapjuk meg, úgyhogy bejátszás... Ugye le kell győzni a farkast is. Meg ilyenek. Reméljük. Az lesz. Ez nem volt amúgy nagy dolog a farkas legyőzni, szóval... Lényegében. Dialog options. You again? Not What? And Amúgy nekem nagyon tetszett el. ugly and fierce. Mondjuk baj. Bastard. Remember what Joss said about the red beam? A human. Well then, what? I've been your. Ah, don't. Like, You are well, not in. on. Ilyen fake turbatól kell. Ó, ezek voltak bent, jó. Én egy ruhát láttam benne, nem tudom miért. Na mindegy. Legyőztük a farkast. A lőfarkast. Lőgyőztük a lőfarkast. Kismalac, engedj be! Nem engedlek, lófasz a seggedbe! Na. Did you like Anna Henrietta? You jest, I adored her. My darling little sis. So adorable. So sweet. Mondom, itt a másik ház. Ami már leégett. Hát meg a harmadik. Ez kész. Yet when they banished me from the palace, she didn't so much as peek out of the window. She might not have known. Maybe Az just egyik couldn't. ház. Could she also Akkor nem tudom mi volt az a negyedik, de itt van a másik. Oh, the three little pigs. Jaj, édes Istenem, mindjárt gyerekek, majd megnézzük ennek. Nem érti. Looks like Big Bad's already blown down the houses of straw and Érti sticks. szegényke. Rick's the only one left. És You itt should van. look inside. Remember Joss's words? One beam lies out in the open, guarded by 3 nobodies. Yeah, could be it. Végül is. Telekinézis blastet kérnék. Anyád! Nem erre számítottam. Kismalac. Engedj be! Nem engedlek, lófasz a seggedbe. Na. Mindjárt. Na várjál. Fölvesszük ezt 40-nel többet ad. A szádat. 40-nel többet damage-elek azért eléggé számít, nem tudom, hogy vagytok vele. Gyere már vissza! Olyan pörköltöt csinálok belőled. Hallod, bazeg szalonnával foglak szétszedni, nehogy már. Hallod, csülködet fogom megenni, de komolyan. Még van vicces. Gyere már, baszki, vissza.
Hallod? Bazzeg, porcsopot csinálok belőle, de nehogy már. Elfújom a házat! Hogy a macska rúgja meg? Hogy a disznó? Láttad, hogy megégettem? De nem ég a disznó. Pedig ég, mint a disznópörc. Ezen egy vonatos sapka van. Legalább hajnál meg. Röp, röp. Mondta, hogy új. Erre bazzeg, akkor kapsz te egyet. Anyádat már amúgy. Gyere! Gyere bazd meg! Gyere! Gyere vissza! Hogy segből hogy beszúrtam neki, az igen. Ez egy disznó, Gerát, ne legyél már ennyire izé. Bazd meg, semmi vagyunk rá. Bazd meg, ez egy kibaszott disznó, adjad már. Magic Dust. Mennyi Magic Dust van ebben? Green Bean. Ja nem, ez a Blue Bean. Got a beam. It cannot be. What cannot be? You actually have a sense of humor. Igen. Why so shocked? Well, when you arrived, all you did was pout and mumble things in that graphily monotone. And now this. A jest. And a good one at that. But here we are chatting away when there's work to do. Ennyi. Milyen szivárvány van hátul. Nem szabad, bocsánat, azt ki kéne cenzúráznom, tudom, azt ott nem szabad nézni, jó? Azt nem. Magyarországon ez tilos. No, got a problem with magic in general. Illusions, portals, all that. Don't trust any of it. A bow of old-fashioned Nem, tastes, ez a csirkelábon forgó palota, vagy az aranyhaj enged le a hajad, Rapunzel, meg a franc se tudja. Vagy faszom lesz ez itt. Talk the girl who self-linked. Az igen. Haver, te aztán jól leestél. Semmi vélemény. Én is úgy járhatok, mint... Mekkora egy büdös paraszt vagy! Azt a kurva! Hát én ezt nem hiszem el. Hát hogy lehet ilyen? Hogy lehet ilyet? Nem nyomtam arra, de lesétál magától. Nincs ilyen. Melyiknél van vajon a mag? Remélem nem Rapunzelnél, vagy a faszomnál, és Shreknél. Hogy hívták a Shreknek a nőjét? Hogy hívták Shreknek a nőjét? Shrek... Nője. Nője. Fiona! Oh. Jó. Na, szóval... Fionának hívták. Nagyon jó. Ott az a kastély. Wow. Direkt erre nyomtam, mondom. Jó, hát vagy itt megyünk föl, akkor minden esetre. Vagy pedig itt van egy zsákutca, szóval itt megyünk föl, jó?
Fölmászunk és kimentjük a kastélyból. És ez a terv. Ez ki tudja mi lesz. Jó van, kismalac, engedj be. Nem engedlek, lófaszas! Engedj be. Jaj, too late! Felakasztotta magát, de bazdmeg, mi a fasz? Felakasztja magát, bazd meg, mi a fasz? Hagyd már! Miért nem fölhilleltél? Állj már le! Too late! Too late! Mindent el akarnak. Mondtam én, hogy aranyhaj lesz. Annyira tudom, túl sok mesét néztem kiskoromban. Aztán elje meg. Gold. És innen asszaszínozunk, vagy mi? Remélem. Na, akarok ugrani. Nem. Szóval, ezt még azért nem. Igen, innen lenne a haja. De ugye. Én viszont el akarok még menni. Ahhoz a nőhöz, aki árulja a flintet. Viszont... Jaj, bazd meg! Nem széveltem a gémet, hanem lódoltam a gémet. Jó, nem baj, legalább nem kell lejönni. Tudjuk, hol van a bean. Szóval... El kell menni ahhoz a csajhoz. Így akartam, jó? Utána asszaszínosodunk. Megnéztem, hogy van-e ott valami amúgy alatta. Esetleg, amiben beérkezhetnénk. Most voltak-e olyan kedvesek, hogy legalább kidolgozták az Assassin-t? Biztos, hogy nem. Csak kérdem. Nézhetnénk easter egg-eket amúgy. True. Nézhetnénk easter egg-eket. Nézzünk már easter egg-eket. Mennyire menő lenne már. Easter egg hunt. Na, szóval valahol ott van a cucc. Hát szerintem ez gyanúsan nem élnénk túl. Ha leesténk. Meg lehet próbálni. Jó? So, do you like it here? No, got a problem with magic in general. Illusions, portals, all that. Don't trust any of it. Csak pixiket itt hagyjuk a picsában, ahogy már. Erre mesélre nem emlékszek. Mi? Remind me, what tale are you from? Sold flints when I was a lass, but no one bought them, so I branched out. Now I deal in snuffs, puffs, all sorts of fun things. What'll you have, sweeties? Magic beans. Do you have any? If it's not the new name of some kicker I already have, dearies, then no. But maybe you'd like some. Hey, where'd you get that ribbon? That's mine. Is that so? Then why was it lying in the bushes? Finders keepers, sweetheart.
Oh! Oh! The ribbon. Mind explaining what the fuss is about? There's not much to explain. I got it from a Turius Vigo when I was a child. It was to protect me from evil. It clearly didn't work, given how I ended up. But it means a lot to you. How should I put this? I have so few mementos from my childhood, and the ribbon reminds me of the good old days, when I was someone else. Dears, could you continue this touching scene elsewhere? You're scaring away my customers. Miket? Hol? A macskát? Csizmába? Ugyebár? Give Sienna the ribbon. Why not, huh? Sugar plum. The only thing I hand out for free is a first hit. To get them to come back for a second, of course. For all else, you've got to pay. What if I asked you nicely? Ask me nicely and I might play you for it. A round of cards? What have you... Like I said. Wow! Mi van itt? Füti. Gombát szeretnék. Magic mushroom. 300. Igen, ide vissza biztos, hogy nem jövünk, szóval. Nem. Most nem. Egybe baszta. Magic food. Regeneration, effect duration, food. Igen. Mirror shard. Craftingra lenne jó. Őszintén... Figyelj, kifizettem én ezt neked. All right. Tell me. What? What you want in return. I'm not doing this out of the kindness of your heart. Pedig az van. Want anything in return. Thank you. Szívesen. Kventezni nem akartam vele. Az a játék, amit köszönöm. Utálom a játékot, már párszor megpróbáltuk, de mindig rosszba fulladt. Mi a faszom? Pixik leszettek pár embert amúgy. Nem veszik semmit a karakterre, mi a fasz? Ahogy a heal az nem megy nagyon föl. Mit öltetek itt meg? Azon a két emberen kívül, akit láttam, hogy megöltetek. Ez nem a izé volt? Most srácok, pihenjetek. Na! Mi lenne? 4 levelű lóherémet hagynád, hogy felszedjem? Na, komolyan. Finders Keepers, bazd meg. Faszomat. Az vagy te Finders Keepers. Na. Nézzük, hogy le tudok-e Assassin's Creed-ezni. Lock. Ja, hogy ő a... Ja, tényleg. Aranyfűr vagy... Hát, mit tudom én, minek hívják ezt. Az angolok. Szóval amúgy, ha jól körülnézünk, az ott a vár, amiben voltak, ugye unblock, amiben laktak. Ugye ott voltunk fönt. Ott van a város, ahol van a csizmás kandúr. Arra ott a... Úgy... Várjatok, hadd nézzek már körbe! Ez így nem ér.
Szóval, annyira elmentünk onnan, hogy észre se vettem. Nézzük már meg a szivárvány alját! Meg akarom nézni a szivárvány alját. Ott az arany! Az meg... Párduc az. 49-es párduc. Hírból meg a faszomból. Jó van, ezt már csak is azért meg kellett nézni, nehogy már. Gyere már vissza! Golden Ball. Mennyire jó már! Francia számított, de amúgy számítottunk a Golden... Hát nem a Golden Ball-ra minden esetre. És ez mi? Most nézem. Hát de nincsen térképünk, az a baj, szóval nem tudom megnézni itt a helyeket. Mi? Mi? Igen. Kis emberek! Kis emberek! Kis emberek, mi a fasz? Várj, be tudok menni a házba, be akarok menni a házba. Milyen jó már! Lokkolva. A lófaszt! Mi van lokkolva? Ez milyen jó már? És akkor van ez a vár, ez a kicsi, de geci nagy vár címmel. Mi ez a rohadt nagy... De én nem is akarom tudni. És itt volt a disznóknak a háza. Igen, itt a híd, ez alatt minimum egy trollnak kéne lenni. Így lenne jó, pixik, mint az állat. Annyian vannak. Ugye ott a medvebarlang. És izét akartam még megnézni, hogy a városban esetleg valami még van-e a csizmás kanduron kívül. Billy a kecske. Nem tudom mi. Emlékeztet rá. Wow, itt is vannak küldetések. Várjál már! Mi? Lost goose. Contract from a goose. That's new. You really aim to concern... Én akarom. Másodlagos küldetések. Duck goose. Grant to everything. Turn. Tournament. Wine war. yourself with that. Duck goose. A true witcher should never abandon poultry in distress. What is it? Csizmás a kandúr van itt, kérem szépen, hölgyeim és uraim. A hírhet, ugye? Az egyetlen a csizmás. Duck the goose. Go to the goose home. Menjünk a goose-hoz. Aztán minden mást már megcsináltam. Szerintem ő az, amúgy, akinek voltunk ott a házánál. Liba. De ez nem az arany tojó szarom, ugye? Már az fönt van. Meg ugye itt a kastély, ugye azt meg kéne nézni. Egy geci nagy fa. Jó, de hát minden más.
Neki volt itt a háza. Igen. Nézzük. Az... Nagyobb gombákat nem tud. Use your feather broken. There was a fight. Mi az, hogy fight? Hagyjál már! Ez egy kibaszott goose. Goose feathers. Must have been flapping its wings. Or did it just get plucked? Watch out! Pixies! Pixik. Anyátok amúgy. Mondtam már? Ezt mondtam. Utálom őket. Utálom itt is! A pixik hogy lehetnek ennyire kibaszottul idegesítőek? Faszom. És itt is. Most már kijelentem, srácok, a pixik a legidegesítőbb dolgok. Redbeard. Vörös szakál. És a banditáit. Gyerünk, ki kell szabadítani a libát. Te vagy vörös szakál? Amúgy nagyon úgy nézel ki. Te meg a piros kezű, szarú, lábú köcsög vagy, aki kibaszott crossbow-val tompít. Micsoda gyémánt baltád van amúgy. Kécs ki. Szia! Aww. Good thing you posted that notice. Never would have found you otherwise. Tolj nekünk egy aranytojást! Oh look, she laid a golden egg for you. If only all my employers were that generous. Would have preferred a magic bean, but not about to complain. Azon gondolkodok, hogy ez vajon el fog-e tűnni. Did you really travel all the way here for a coffee? Nature of the job. I don't believe it. You must have had another reason. Well, spent a few idyllic months in Beauclair some time past. Part of me wanted to come back, I think. Oh yes. Visit Toussaint once and you'll always long to return. Te ki a faszom vagy? Te vagy a... hogy hívták azt a... Aki az egerekhez sípolt. Valamelyik nyalt a zegér sípoló. Itt a lovad. Csajsz, itt a lovad. Meg az én lovam. Mi lenne, felszállnál a lovadra? Ha? Go, go. Úgy próbál elsüteni a környékről, hogy nincs nála a ló. Ugye erre kellett elmenni, mondjuk itt erre kérdezném, hogy van-e valami esetleg, de gondolom nincs semmi. Itt a vége van a világnak. A világ vége. Kár. Pedig amúgy nagyon adom ezt a helyet. És hiszem. Eladni vajon tudom-e neki, mert gondolom akkor nem viszem el én ezeket a magic cuccokat, hanem eladom nála. Maybe. Pusz. Na.
tudom neki, mondjuk tudok neki cuccokat eladni éppenséggel, van 1000 valamennyim. Mi lenne, eladnám ezeket neked? Nem rosszból. Hup. Igen, és itt az aranytojás. Hard believe very. Quest item, other merchant chemicraft. Innennel vinnék még haza ilyet? Ilyet viszek még haza azért, na. Ennyi. Nem vásárolunk többet. Elég volt az erekje. Wasted time. I feel like someone else. Billy a kecske. Billy a kecske. Az ott mi? Itt mi történik? Jó, nem is akarom tudni, hogy ott mi történt, jó? Tudod mit? Itt is, most gyertek, menjetek. És a másik oldal, de eljutottak. Szóval gyerünk fel, és akkor menjünk. Erre nem mondom úgy semmit. Picit a kolléga. Prince's corpse. Aha. Tried to free long locks, but fell and broke his neck. Hát mondjuk, ha lenyújtotta volna a haját, a hölgyemény, nem rosszból. Tényleg, szóval... Oh, mi a... Vannak problémák, hogy mit nem mondjak. Wow. Mindenki a Vampire-t nyomja. Amúgy. Azt néztem egész nap, hogy megy a Vampire, és mindenki nézi. Mert amúgy nem rossz a Vampire. Tipikus klasszik game, hogy így mondjam. Mikor tudjátok folyamatosan jönnek hordába, stb. Most itt például a VR pont ezt nyomja, szóval lényegében tök jó. Szóval nézzük meg, hogy honnan kell nekem el is felejtettem, hogy aranyhajnak a helye, ez ennyire bagos. Goose feathers. Watch out, pixies! Just get plucked. Hey, there, in the trees. Some kind of tree. Vannak bajok, srácok. Most nagyon ideges tetszik lenni, Ádám. Szóval picit ideges tetszik lenni, Ádám, mert hogy mondjam, nem akartam elmenteni dolgokat, szóval akkor már el is kell mennem a izéhez. A csávóhoz, a csajhoz, aki ugye izét árulja a tobakkót, meg a faszomat. Az a nő az... Nem tudom mi az. Valami cukoráros kis csaj volt, nem tudom ezt a mesét nem ismerem, szóval mindjárt végignyomjuk ezt is. Honk, honk, honk. Honk, honk, honk. Honk. Na. Igen, és akkor... Kontrakt miatt, nehogy már. Volt 6 kontrakt, csak nem értem, hogy mi ez a 6 kontrakt. Well, spent a few idyllic months in Beauclair some time past. Part of me wanted to come back, I think. Akkor eladom a többi dolgot itt. Akkor eladjuk a többi dolgot. És ez mi? Ez a sárkány.
Picit menj elrébb. Így. Persze máskor meg tudom nézni az összes milliószor ezt a szart, most meg nem mond semmit. Nagyon jó. Ez egy sárkány, kérlek szépen. Biztos a Shrekből. Na. A Ku Klux Klan meg itt van, bazd meg, itt már meg akarnak megint erőszakolni. Na, végig kellett hagyni engem. Még el akarok menni a kis csajhoz és elmenteni a játékot, mert úgy látszik nem lehet itt. Nem ment normálisan a játék minden kontrakt után, szóval... A lényegében tök mindegy. Igen, és is van egy izé... Igen, pusz. Igen, jó, ahogy mondtad. Ahogy mondtad, bázd meg, ahogy mondtad, na. Faszom. Igen. Meg ebből is veszünk egy adagot. Őszintén amúgy kivásárolhatnánk a kis csajt a vanyolából, úgy őszintén. Nem vagyok rossz ember címmel. Igen, és akkor a nagy pénz azt lesz hozzá, őszintén. Amit így eladok neki. Meg el akarok neki őszintén adni. Az így ennyi. És mondjuk eladnám neki nem az aranytojást, hanem mondjuk ezeket. Mert így van kedvem. Mondjuk ő eléggé szar áron adja ezeket, nem azt mondom. És a goldbolt, azt le lehetne izélni, dzsembé craftolni, vagy nem tudom milyen szarrá. Jó, mindjárt save game. Capture the castle. Esetleg ha valami kéne, ezt így mentek egy ilyet. Egy újba nyilván, mert azért nem így megy ez. Szóval aranyhaj tornya, round 12. Ugye a drágátos kolléga. Bár elsőre kell fölmenni, mert különben kirepülsz a világból és meghalsz. Azért lett tejre átváltva, hogy látom, itt belőle, hogy biztos, hogy ne dögöljék meg. Azt nem tudom, hogy nem tudtak megmenteni ezt az egészet, mert azért nem volt olyan nehéz, ugrani kellett hozzá. Semmi különleges, na mindegy. Too late, tudjuk. Mindjárt várjál. Mindjárt ott vagyok. Too late. Anyádat, minket vissza. Kapod is, haver, kapod is. Itt van, látod? Kapod. Ja igen, és ilyenkor visszajön. És most kapja mindegyik. Boom. Igen, és akkor jön megint. Megint kapja, itt a queen. És megvárjuk, ameddig elmegy odáig. Mindig kell, most megint jönnek a izék. Too late. Na, én már arrébb bazd meg, ha ne... Adjál már! Belerakom a kibaszott hajadat a torkodba most már, talán. Igen. Magic food. Innen jön Magic Ball. De Ádám Assassin's Creed-ezni akar, de belegondolva mégse. Várjál. Ez csak nem a... De! Ez a...
A visszatermő asztal, mindig van benne kajacuc. Látod, visszanő. Elvesz... kész. A terülj asztalkám, terülj asztalkám, látod? Hát ez kész. De imádom ezt a játékot, nagyon jó. Save game, most tényleg save game. Be vagyunk. Innen jövünk. Elmentette? Jó. Hú, de hogy nem! Le lehet ugrani! Úristen! Egy genius vagyok. So? Got the bean, but long logs. Seems she got sick of waiting for a knight in shining armor. Can you blame her? Men these days, dandies and fops all. That why you cozied up to a vampire? Dettlaff was a tool, and only a tool. Too bad he didn't know that. I trust no one. Learned that long ago. Now it's his turn. Milyen kedves ember vagy. To use him. Was that your plan from the start? No. At first I was simply intrigued. Do you know the story? Nem tudom. Matina, a few years past. I'd gone there to pass some loot off to a fence I know. We were hashing out the terms when in walked Dettlaff. He said he'd come to sell a silver candlestick. He gripped it through a cloth. That caught my eye. I followed him out, observed him from a distance, but he caught on quickly. Yeah, superhuman senses will do that. He turned down a blind alley. I followed. He jumped out from behind a crate, baring his teeth. I suppose he'd wanted to frighten me. Alas, he didn't in the least. After all, I'm a monster too, am I not? Az amúgy, true. Az vagy amúgy. What happened then? We talked, then met up once, twice, 3 times. Enough that he became infatuated. I truly enjoyed it at first, but only at first. He did not love like a man, but like an animal, madly, deeply, unconditionally, wildly. Hazugság azért ez, na. Szerelem. Ezt szerelemnek hívják, barátocskám. So there came a day you just up and disappeared. Yes, there was no other way. Let's just be friends, or I don't deserve you. He'd never have understood that sort of thing. Dehogy nem. But then, once I decided to return, clean up some old affairs, I remembered him and concluded he could still be of use. Playing with fire. Definitely. And either I'll get burned or I'll burn all else down. No other options. Got a history with Dettlaff now, so this meeting will be different. Not afraid? I can handle him. Mm-hmm. Sure about that? You look at him as a witcher and see a monster. I know what he's really like. You needn't worry. It's time to go. Just a bit more work and we'll be able to say sort off to this fecking fable sphere. Legyen így. Let's go. Now we must plant them by the path near Jaj, azért van az ott. Gondolkoztam, hogy vajon miért van ott. Ez a rohadt nagy föld, mondom. Magyar népmesé. Wait. Szóval... Picit nem tudom, így mondjuk ripéreljük fel ezt a cuccot. Kezdésnek, mondjuk, és mondjuk a többit azt így... Yes, úristenem, itt mi van? Utálom a pixiket. És lehet, hogy amúgy mindvégig rosszul mondtam a nevüket. Előfordulhat amúgy. Nálam több, mint valószínű. Gyertek. Na, mi van? De előbb olyan sokan voltatok.
Most jöttem rá, hogy amúgy... Úristen, hanyan vagytok. Hát bazd meg. Pillanat, meg viszek az a 4 levelű lóerőt, a lóherét nevéne. Annyira adnék egy ilyen témájú játékot amúgy. De ez a DLC, ez nem rossz. Ez a része. Why? The stalk will sprout abruptly, very abruptly. We must be careful. Nem minden. All right, toss them. Ez nem így ment. Na persze, ki más menjen oda. Bum! Something's always gotta go wrong. Na. The home stretch. Azért a Witcher érzék azért megvan. Kezdj el mászni! Geralt, kezdj el mászni! Igen, ott a legegyszerűbb út azért nem inném. Picit ki vagyunk fáradva, én úgy érzem. Nincs már lefele. Tafog. Incredible. Nem hinném. Admire the view later. First, we must deal with... Az ogre. him. Anyád, mit nekem God of War? Cloud Giants. Kérdés, hogy vajon rád fog az Ignite? Várj, ide kéne jönni. Valamit észrevettem, valamit észrevettem, ami úgy gyanús. Oda csap valahol a villám, ahol ez a fasz van. Jó, nagyon jó. Ornáltam, hogy nem mindig. Jó van, javítottunk egyet. Gondolkoztam azon, hogy ráteszem a cuccokat, de úgy látszik nem sikerült.
Sokszor kell amúgy megütni ezt a cuccot, hogy ezek most már magukat töltsék. Hey, laridom, hey, laridom. Kétszer bele kell minimum csapni. Inkább gyere! Inkább erre. Aj nem, vagy csak két helyen lehet ez a epilepsziás roham. Aha, csak két helyen lehet ez a villám. Úgy látszik, mindig ide csap, jó? Jó, inkább maradunk a Quintnél. Mert attól nem véd meg legalább a damage-től. Az meg már a páncélom is törik rá. Hey, Marika! Gyere! Húzva szád. Dara van! Dara van! Ez meg. Most. Úgy nyomja, mint a Ika. Na? Olyan hangja van. Gyere! Haver! Gyere, Marika! Oh, bestiáriumhoz hozzáadva. Tök loud. Bestia vagy mi tököm ez? For a fairy tale creature, that was one tough son of a wench. I told you this land had gone ape mad, though I did not expect it to be so severe. Can't help thinking you might have done that on purpose. Why ever would I have? To get rid of your guard, your captor. Getting close to the exit at this point. Probably think you don't need me anymore. Well, you're wrong. You still stand to be quite useful to me. Nagyon jó. Kedlemes. That's so? How? Plan to use me like you did Detloff? No, I need you for a purpose more simple. Now don't just stand there and stare. I need a man, Geralt. Nem. I'm not afraid to say it. I have no idea what awaits me once we leave this place. Treat it as my last wish. Nope. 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 Na. Ajaj. Mindenkit, ez már Geralthoz tartozik, jó? Ez már az image-e. Jó, azért ez már egy image.
Ajaj. Ez inkább vicces volt. Just gonna go our separate ways? No parting words? Did you wish to tell me something? Actually, that'd probably be best. Oh my. No woman's ever treated you this way. Not that I recall, no. In that case, at last you felt what so many women in this world feel at times. I just hope this tale has a happy ending. For me, for you, for everyone. That may very well depend on you. What's that supposed to mean? Nothing beyond what you heard. For now. Come. The exit's this way. Az jó, de én izét szeretném megnézni az ogrének a lootját. Köszönöm. Jó van, ezzel is meg vagyunk. Mert nyilván ide is kellett egy ilyen jelenet, azt meg komolyan. Mikor már túl sok a jelenet. Aha. Jó. Aha, jó. Doubt we would have figured you out if you hadn't tried to get them. Know that, don't you? I do, and I regret nothing. One lives but once. Ugorjunk útba? Sokszor mondták már ezt nekem. Kösz. Persze, ki más ez? Ki más menne előre? Igen, nyilván. Én akkor így mi lenne, ha én egy erre elnéznék, jó? Szóval... Magic Gold! Ah, igen! Azért no! Nem mindenki lát ilyen Magic Goldot minden nap. Kiszarva. Még valahol esetleg Magic Gold? Na mindegy, jó, akkor ugorjunk útba. Soknő mondta már ezt nekem, szóval. Konkrétan el voltunk itt egy hetet, szóval egyéb okok miatt. Ég a város, ég a bázis. Ég a ház. Portals in a fountain? Not terribly practical. It was a secret passage. Henriette and I would use it to hide from your governess, which luckily she noted down in her diary. Thus I knew where to await you. Never mind that. Has the young lady agreed to help clean up the mess she's made? She has. And stop treating me as if I were a child. Would you prefer I treated you like the lying, manipulating you are? Calm down, both of you. But... No buts. Nincs a két gyerek, bazd meg. Let's go. Really wanna be ő kezdte, nem, mert ő kezdte. Te meg folytattad. Gyere,
Húgod nem is tudhat erről, jó? De egyáltalán elhoztunk. Na. Ó, szerintem tudom, hogy hol van a kijárat, vagy bejárat, vagy valami. Most már nem varázs meseként kell gondolni az egészre. Nice place, Isn't it? Offers a lovely view of the valley. On a clear day, you can see the outlines of done time. Is it, though? A ruin like any other, I think. So sensitive. So aware. Honestly, what did Detlef ever see in you? Perhaps he'll tell you himself. Ajaj. You nervous? Mm-hmm. It's always a bit nerve-wracking meeting an ex. Especially so when said ex is a vampire. I doubt he'll be in the mood for jests. I Jól know. van. Na. May I be honest? Yes. I'm nervous. I really would prefer just to run off. I gave my word I would help, I know. But how much is Becsukom az ablakot, jó gyerekek? Yet I owe him this meeting. And that is that. Let's get ready. Detlef will be here any moment now. Hát reméljük. Minden esetre ott van egy láda, spotolva is. Kérem is. Kérem a ládát. A láda kell. Csak please, normálisan beszéljetek, nem akarom azt a sok millió szörnyet leharcolni. Egy varjú. Van később. Közben több száz ember halt meg. Szörnyek által meg ilyenek. Sienna, I have a question I must ask you. Did you truly feign it all? That which bound us was a ruse? Detlef, it's not that simple. Oh no, it's very simple. You either deceived me or not. In forgiving you, I grieve. For now, we must part. What the fuck? What? But how? Mi van? The ribbon. Ha! Seems I've been fooled again. She will pay for this, sooner or later. She will pay! You never should have meddled, Butcher! Oh, jaj! Nyugodj már le, baszod! Mi a faszom folyik itt? Nem bajok. Itt vagyok.
Nyugodj le! Haver, tetted volna inkább meg. Te meg állj le! Melyik a Silver? Jó, a mine az nem jó ellene. Viszont a Quint az kelleni fog, jó? Nem tudom, melyik lett volna jobb, ha meghal a testvére. Ugye már nem szerezzük meg a karkötőt. Vagy ezt, ha meg szerezzük a karkötőt is, ugye ami most történik. Nem tudom őszintén, melyik lenne a jobb. Szerintem egyik se. Meglátjuk. Mondjuk picit őrült a csávó. Azt azért tisztázzuk. Vannak egyéb problémái. De mondjuk azt kipróbálhatjuk, mert ott volt valami optional küldi. Ha már így is arcba bassza a kollégát. Akkor ott volt hátul egy láda, ugye? Volt egy optional, hogy készüljünk fel a harcra, vagy valami ilyesmi. És azt meg lehetne nézni. Sometimes late, no. Igen. Jó. Tudom. Prepare for the fight. Ne, jó, option elküldi. Jó. Didn't plan any of it. Jó, szóval föl kellett volna inkább prepare-elnem előtte, de valahogy be kéne ezeket rakni. Maga nem tudja. Jó, feles a csávó. Silverre, széjjel lett szedve. Na ez a nagy denevéres, nem? Ez volt az, mikor nagy denevérré változhat. Ugye volt említve. Na szóval. De hogy? Jó. Most könnyen ki lehet kerülni.
Ornát! De mi a fasz? De ezt hogy? Ez... Pöppet OP. Maradjunk annyiba a csávó. Dimba, te meg most lépegessél be amúgy. Dimba mindig akkor tud föllépni, amúgy annyira szeretem, amikor streamel. Mondjuk... 10 órán át streameltem, majd... nem mondjuk annyi nem volt, de azért eléggé sokat, de... Jó van, úgy látszik végezzünk kell vele. Akkor prepare-elünk a fightra. Kezdjük úgy. Átváltjuk a küldit. Nem tudom, hogy mit akar prepare-elni még a fighton amúgy. De betesszük a... Mondjuk teszünk egy gyújtást, de... A kardhoz. Mondjuk mi ez? Vampire vagy inkább gonosz? Vagy gonosz ember? Vagy ember? No, it isn't. Is perhaps You. I don't. me out? Yeah, És mehet. Mehet. Igen, és akkor prepare to fight. Én azt mondom, hogy legyen benne burn és silver mondjuk. Szévelünk egyet. Mindegy, belépünk a csatatérre. Both of you! Didn't. Silence! Így felettébb könnyebb volt megoldani a helyzetet, igen. Ő ilyen ultra szagánnál átváltozik, igen. Cyan 64, meg a... If you ignore gods, start praying now. Olé, tyapa! Anyád! Oda nem szabad belépni egyáltalán? Nagyon jó. Jó, legalább mondjuk most már később van egy picit a cucc. Szóval most már minden igaz, bent van minden. Láttam rajta vérzést, szóval vérezni azt tud. Vagy poison volt, nem tudom éppenséggel melyik volt. Szóval valamelyiket tud. Csak kérdés melyiket. Égni viszont nem tud. Mondjuk megnézhettem volna, hogy prepare to fight, és akkor mondjuk mi a gyengéje a kollégának, mert azt nézzük meg, mi a gyengéje. Jó, mert különben itt nagyon megleszünk passzol. Hogy így mondjam. Mindjárt átnézzük a bestiáriumot. Gondolom a Quint a legjobb ellene. Az Ignite nem minden, megpróbáltuk, gyújtogattam már rajta párat, de nem sikerült. Így őszintén semmit összehozni. Jaj, nem ez kell nekem, várja. Jó, na csak megnézzük, hogy el van a minden mentve. Bestiárium. Igen. Semmi nem jó ellene. Beast. És a vámpírok között. Igen. Vampires. Ja. Ez jó ellene, a Black Blood,
Vampire oil. Karakterkönyv. Crafting. Várj, alchemistry kell nekem, nem crafting. Szóval tudunk egy crossbow-t csinálni, ami... eléggé menő néz ki. Szóval... igen. Olajok. Nincs itt esetleg olyan olaj, amit fel tudnék használni. Olyan black, vampír, vagy ilyenek. Quest item, alkoholok, bombák. Beast, Cursed, Hybrid, Vampires, Vermilon. Szerintem olyat nem fogunk találni. Vermilon, mindjárt megnézzük, hogy esetleg valahol itt az Alchemistry-be van ilyen Vermilon, ha nincs, akkor feladtam. Mondjuk vannak ilyenek, de el nem lesz hozzá White Ghoul. Jó, legyőzzük valahogy. Megpróbálkozunk vele. De nem volt bele baj őszintén itt. Gyere, itt jó volt vele harcolni. Kiismerte az én taktikámat. Nem tudott hová menni, az volt benne a jó. Jó, megvan. Ez megint 164-je alakul. Ezt miért kell mindig átnéznem? Tudja, hogy ő szép transformot. Így itt végrehajt. Jó. Jó. Mielőtt lőni. Nagyon jó. Hármat bele tudok ütni. Még mielőtt. Jó, az most megvédett. Jó. Jó.
De mi a fasz? De eddig így kellett. Édes Istenem. Nézd meg! Mi? Mi volt az? Mi? Benne se voltam. És a Quintet leszedte rólam, de közben meg is ölt. Ez ellen a védekezés konkrétan lehetetlen. Mindig új köröket kell csinálnom sajnos, mert így egy szerencsejáték, ameddig ezt a faszt leütöm amúgy. Mert nem lehetetlen, érted? Megvan a sémája, hogy kéne, de ezt a denevéres cuccot, ezt nem tudom, hogy kerüljem ki. Fogalmam sincs. Haladmánylila, fogalmam sincs, hogy. Arra jutottunk végül, hogy semmi. Szóval Quintet kell használni, azt ennyi. Igen, ezt végignyomjuk, mindjárt majd beviszem, átalakul Cyanné. Ennél a Deathlónál működik az égés. De nehogy ki tudjam amúgy kerülni. Hülyeség. Ennyi halt is. Megint Cyanné változik. Jó. Mert nagyon belemerülnénk. Kell ez. Nem tudom, hogy jobb lenne a plusz armor. Slash damage ellen jobb lenne. Ez a cucc. Resistance for slash damage 30. 39-es slash damage, hát most annyival nem fogunk. Ez 80-as, 50-es, szóval már most rányomom ezt. Jaj, de most komolyan visszavett. Let's go. Jó, amikor pont ellövi, akkor. Pont akkor, amikor ellövi. Most! Még egy! Azaz! Nagyon jó! Még az 5. is belefér! Király! Vissza! Most bekaptuk egyet. Ez mondjuk nem jó, mert itt van középen a cucc.
Most lövi el. Ugrás még egy. Nagyon jó. Jó, ezt is kapta. Levágtuk a szárnyait. Mostantól nincs repülés, barátom. A teleportálás viszont maradt, mi? Változtass vámpírrá, úgy bazd meg. Anyádat. Megszívott. Anyját. Így de szar. Jó, hát drog volt a léredbe, haver. Jaj. Gyere, gyere, gyere! Hoppá, hoppá, hoppá! Kicserezi a magyar fiú! Ujjaj, ujjaj, ujjaj! Over. Igen, epic volt. Ja, a kollégának segítsél. Ő már meghalt. Vagy nem. Jó vagy? Leave him to me. Be gone. I can't let... I insist. Ajaj. Nem tudom, hogy ez volt a jó. Vajon?
Jó kérdés, mi? Ez mi tök szed? Vagy ez vagy meghal a izé. My, what a smashing ensemble. You wear it well. Shut up. I look like a twit. The caftan is sewn of the best fabrics available, and according to the best tailoring practices. But one must have a modicum of taste to appreciate this. Even the most exquisite robes cover only deficiencies in beauty, never in refinement. Rather not bicker about taste. Don't like to. It's neither interesting nor productive. This particular witcher has an inborn intolerance for formal occasions. Yet he's to attend just such an event shortly. I expect that's the source of his prickliness. So try not to take things personally, Master Taylor. Rather pity him. For in truth, stage fright overwhelms him. He trembles at the thought that he has no notion how to behave in the presence of Her Grace's Majesty. As well he should. All that being as it may, Toussaint's highest honor, the Order of Vitis Vinifera, demands appropriate attire. The Duchess cannot be expected to drape the medal on a suit caked in mud. Palace protocol places enormous emphasis on form, virtuous tradition, etiquette. Huh. A tradition which values appearances ahead of all else. Most így fogunk állni. Lordly, glistening triviality. Majom. Misplaced generosity. Ceremonies, medals honoring virtues, just keeps coming up. I've had no reprieve either. And I keep thinking of the last great virtue, compassion. It's the one piece of the puzzle that never seemed to fit. Mean you suddenly believe the 5 virtues theory, after all we've revealed? It's not a question of belief, superstition, or old wives' tales. It's a conclusion derived through exercising pure logic. Siana planned everything in advance. Had we not stopped her, surely there'd have been a 5th victim. One the gossips would have associated with a lack of compassion. Her plans don't matter now. Can't act on them. Ask the messenger who delivered my invitation to the ceremony. Siana's in the palace. Courtiers pressured the Duchess to lock her in a tower. Do you care not a whit who else was in her black book? We've some time before the ceremony. We could still chat with that boot-cleaning urchin. He was the one to pass the victims' names to Dettlaff. Perhaps we missed something. All in all, why not check up on that? We'll go together. Assuming we're done here. I am done, yes. It lies in your hands now to see if you are able to present my handiwork at the ceremony with the dignity it is due. Or if you will first destroy it, crawling about the city's underbelly. Promise to be careful. Remélem szétszakítjuk. El is kell tenni, el is tesszük. Amint kiérek az üzletből. Nekem. Na! Oh, it's the swordsman. Good to see you. Here for a spiffing? Dirty boots are a stain on professional dignity, you know. Step on up. Need to ask you something. Yet again? Go on then. I'm a proponent of free speech and I will gladly tell you all I know. But why not get your boots shanked while we jabber? Guess they could use a spit and polish. Then I shall take advantage as well. A friend of mine used to say boots should be as clean as the soles that wear them. Clean boots, Fehér cipő. clean soles. A fine slogan. Az új céghez. How's the business? How's business? Well enough. I can't complain. Though it'd be even better were certain folk to sit down for a shine as they stood and chatted. Man in the frock coat.
You passed him some letters, remember? Why, of course. I'm young, got a mind like a steel trap, but... If you're about to tell me this information will cost me, forget it. How'd you get those letters? Beggars brought them. Why didn't you tell us this before, when we first talked? You didn't ask about beggars now, did you? Beggars. Tell us more about them. How many were there? Why, 4. 1 for each letter. Just 4? Sure you didn't get a 5th? I can't count, you know. Remember anything else? These beggars have anything in common? What? Come now. Each was different. Some had mismatched boots, others had no boots at all. Oh, I know! They all had no home! Kid, my patience is starting to run a little thin. Now think hard. Where'd they get the letters? They pick them up? Get them from someone? I don't know. They'd come, hand me a letter, and walk away. I asked no questions. Geralt, allow me to ask a question. Listen, lad. I'll be glad to mix another batch of that bootshine for you. But you must focus now and tell us all you know. Where can we find the beggars? Well, at the shelter, most like. Where's that? Everyone knows. It's just round the corner. Up those stairs, then right. Thanks, kid. For your trouble. We must visit the shelter. Look around inside. Nézzük meg a sheltert. You've to move your little camp elsewhere, got it? This is a decent district. We need no filth folk. Na nézzük. You? What do you want? To talk. Here, that's a waste of breath. We've tried it, only to tire our lips. We'll use other means of persuasion now. Gentlemen, calm, please. Either get out along with these flea-ridden vagabonds, or we'll toss you all out. Our patience is gone. This place is no longer a rank refuse dump. Scram! Decent folk live here. The shelter, them living here, bothers you. Question is why? Look, Ballard. Another defender of the poor. Fighter for justice. Damn nuisance. We've our women and young folk living next door, when even grown men fear to walk past such rabble. Decent folk you mention. Mean yourselves? Why? Do you doubt it? Hell yes. Hear that, Artois? He poking insults us. On our own turf. We should step aside, good fellow. My friend is perfectly capable of settling this unfortunate dispute on his own. Pillanat. Azt mondtam, hogy vigyázok a ruhára. Szóval... hogy mondjam... Picit laggol. Amúgy. Akkor beteszem így ide. Vissza. Aha. Így fogjuk nyomni, srácok. Jól van. Nyomjuk így. Ökölharcban jó vagyok. Jó, játszunk így, bazd meg.
Puff, puff, puff. Láttad azt a karatét? All right. I can take a hint. Come, time to go. I thank you so much for your aid. I tried to reason with them, but they'd have beat me blue had you not come along. I'm grateful. Immensely. What did they want from you? They are neighbors. Wish me to take my folk, the shelter, elsewhere. They dislike that I help the beggars. I do not oppose going elsewhere, were we to have somewhere to go. But you've come with a problem, have you? My turn to aid you. What is this place? Poorhouse? You could call it that. They come here to rest and eat a hot meal. You help them, why? Because they need help. Ennyi. Nem kell más. Need some information. Looking for a man who might have mentioned the bootblack in Rue de Garl. The bootblack? A feisty lad. I know him. Any of your, wards supposed to meet him recently or soon? Forgive me. Those I help and I are not so close that I would know. But should you wait, they'll all soon come for their meal. You can question them yourselves. Thanks. We'll wait. Na, Nice of you to let us. köszönjük. Na, milyen kedves, milyen kedves, milyen kedves. Few hours later. My dears, I've a matter to address before I serve the soup. These two gentlemen have some questions of you. Pay attention. Answer in brief. For if you draw it out, your soup will go cold. And we wouldn't want that, would we? Recently, 4 of you delivered sealed letters to the bootblack. I know this. Does anyone know what the gentleman means? Go on, speak up. Romain? Na? Why should I squeal? We were all told not to mention the letters. We all swore. You can tell me, Romain. You were given a letter and you delivered it, right? Good work, Romain. Thank you. Who else? I got one too. Gave it to the bootblack. And Freshy, he got one. But he can't tell you, as he's not here. I still have mine. I'm to deliver it 2 days after the Feast of St. Barnabas. It's a matter of importance to the Duchy. Hand it over, or I'll take it from you, plain and simple. But I was to deliver it personally. Let no one else see it. That is what she said, and she was frightening. You ought to heed folk who are kind. Akkor egy nő. Minden esetre. This man helped me a short while ago. Helped all of us. If this individual threatened you, you need not keep the promise you made. All right, take it. I didn't want to see the bootblack anyways. It's always muddy there. Köszönöm. Damn it. What is it? Another name, truly? See for yourself. Well. I must say, even I did not expect this. This time you will see to our Duchessa. It seems we underestimated Siana rather grossly. Judging by this, Detloff was literally supposed to tear her heart out. Yet first you must snap her neck. Puzzling. Duchess was to be Detloff's last victim. Siana planned it from the start. Indeed. The logical conclusion, Geralt. 4 seemingly random victims to start. The virtue's their only link. Enough to get folk talking about a righteous, vengeful beast. Obscured the victims' links to Siana, even as she had those she despised killed off one by one, leaving the Duchess for last. Had she managed to fulfill her plan, none would have questioned the reasons. Most would have thought Anna Henrietta had died for her sins. She was known to show a hard heart on many occasions.
ample proof of a lack of compassion. Why would Sienna murder her own sister? Out of envy? To take power? From an inborn penchant for evil? Yes, yes, and yes. All seem right, and none are mutually exclusive. But if you'd like to know for certain, you could always ask her yourself. Think it's a good idea? After all, we foiled her carefully planned scheme. Think she'll even want to? Talk to you? Would it harm you in any way to try? Some philosophers think empirical examination the sole path to knowledge. I believe you mentioned the Duchess keeps Sienna locked up. Courtiers were insisting on a harsher punishment. Much harsher. Think Anna Henrietta had to protect her sister from a lynch mob as much as she wanted to protect her subjects from a criminal. One way or another, she's locked away in a secluded wing of the palace, awaiting trial before a court of law. I'd need to get past some guards to see her. Coming with? Of course not. I shall await you at Mare la Chaise-Longue. I'll not risk entering the palace after Dettlaff and his minions rampage. Besides, I vastly prefer the company of a simple mug of mandrake brew to that of the Duchess's vile sister. So, said straight up, it means you're going off to get drunk because you hate Sienna. I've never been fond of categorical statements of that kind, but I admit I could not vouch for my behavior in her presence. She treated Dettlaff cruelly, caused his death in the end, and now this? Atop all that? No, Geralt. I will not go with you. I will await you at the cemetery. Megpróbálhatnánk a másikat is, csak kurva messze kéne menni. Véleményem szerint a mentések között, hogy egyáltalán oda jussunk. És be akarnék tölteni egyet, load game. Mondjuk nem azt mondom, be lehetne. De nem fogom még egyszer lejátszani a boss fightot, az is biztos. Talán az lenne a jó megoldás, ha visszatölteném. Mondjuk még mindig nem értem, hogy mi a faszomnak kellett. Hát nem megölni, hanem minek gurult be ránk konkrétan, szóval. Ez meg, na, szóval. Ez az optional küldi, igaz? Szóval, ha minden igaz, ha visszatölteném, az egy megoldás lenne arra, hogy hát megmentsük az életét. De és ha én ezt végig akarom vinni, ezt az oldalát a sztorinak, aztán majd utána visszatölteni. Mennyire tudom így a mentéseket visszatölteni? Hát azért nem nagyon, de próbáljuk meg elvinni a végéig, a végén menteni, és akkor majd eldöntjük, melyikbe folytatjuk tovább. Ennyi a lényeg. Fent van már megint. Mennyire kell fölmenni? Hello, uram. Halt! Need to see Sienna, urgently. In the matter of? Need to interrogate her. New facts have come to light. Need them explained. Seems she was planning your Duquesse's assassination. Ah, fine then. You're that witcher who solved the murders, no? Then you've my permission, but only for a few minutes. Promise to be brief. Köszönöm. Fegyvert nem viszek magammal, ez nagyon jó dolog. És egy darab őr van? Erre az emberre? The witcher will speak with the inmate. You can take a momentary break.
as long as it's truly but a moment. Highly irregular, this. Have you come to see how I fare? I'm fine, thank you. Artorius' ribbon worked wonders. It's a shame they took it from me. I know who the 5th victim was supposed to be. Goodness, you're simply a compulsive snoop. I'm in prison. Dettlaff is dead. Could you not just drop it? Sienna, stop pretending you couldn't care less. I know it's an act, and it's really starting to wear. Why'd you want to kill her? For such an accomplished investigator to ask about the obvious? Come now, Geralt. Why do you think? You envy her. Her power, her beauty, Így the vagy. love of her people. I see I misjudged you. You understand nothing. Na, akkor mi? Well, what now? Off to share your discovery with Anna Henrietta? Oh, she's no longer in danger, true. But she very well might add a little something to your reward. Definitely gonna tell her. Not necessarily for the coin, though. Then why do it at all? She ought to know. If only 'cause you'll probably try to kill her again if she ever lets you out. I probably will. At least you're being honest, finally. Lying only ever makes sense when there's a chance someone will believe you. It's actually refreshing, in a way, to say what I truly think. So why don't I do it a bit more? I was only ever nice to you to get you to sleep with me. I thought you might come in handy one day. Your comrade Regis is using you, and Anna Henrietta perceives you solely as her unthinking, Persze. blunt instrument. She's right to, you know. Enjoy hurting people? That it? Sorry, but won't give you the satisfaction. The Witcher mutations, you know. It's hard to draw my blood. Don't worry. I'll find a way. Aha, persze. Have a nice life, Sienna. Commander de la Tour would like to see you. Shall we go at once? Need to... So be it. Well, will you stay long? Jó van. Menjünk tovább. Na, és akkor le kéne menni, nem? Hova kell menni? Oda le. Igen, ez egy, hogy mondjam, tanult taktika. Hegyekről, ugyebár. Bizonyos Skyrimből, ugye? Skyrim-ös taktika csak lefelé. Ugyebár. Jól van, most így megyünk. Damien. Geralt, it's about time. Ready for the ceremony? Got some important information. Anna Henrietta was supposed to be Dettlaff and Sienna's 5th victim. You are certain of this? Completely. Found proof. Inconceivable. How could she? The murders, the mayhem she brought down on the city, were they not enough? She sought to strike down her own sister, her liege. Traitor. I must alert my men. Enlarge the Duchess's honor guard. Make certain Sylvia Anna is closely watched during the questioning. I'll see to it personally. I thank you, Witcher, for alerting me, and I appreciate your attentiveness. Szívesen. Let us get things underway.
Don your ceremonial attire. Then you'll come with me. Her Grace awaits. Mikor fura faragatlannak kellett volna lennem ezzel a nővel amúgy. Nem biztos. In the guild's name, I beg your assistance, your enlightened highness. Without barrels, production will come to a stop, and it will be the end of us. You lost them all in the fire. These are horrible tidings. Oh, we are most dreadfully saddened. Yes, your enlightened highness all. Once the beasts had clawed their way into the warehouse, the whole place went up in flames. I shall dispatch a palace guardsman to examine the site of the blaze. If things are, as you say, fitting compensation shall be paid from the ducal treasury. Thank you, your enlightened highness. Your Grace, Geralt of Rivia has arrived. My dear subjects, we come now to our next point of business. Of all the duties which fall upon my shoulders, as the ruler of this dominion, this duty is dearest to my heart. Aye, aye. For now, we shall award the Order of Vitis Vinifera, Tucson's highest honor. Geralt of Rivia, Slayer of the Beast of Beauclair, step forth. We bestow the distinction upon the Witcher, who saved Beauclair from the terrible beast. Such is our desire. May this symbol serve as a reminder to all Az utolsó that the action Witcher hero. shall forever remain a friend of Beauclair. Ígyunk rá. In more familiar terms now, I thank you immensely, Geralt. Damien has your reward for you. After all, it was but a contract. Thank you. I have a small Mennyi surprise pénz? for you, in addition. I 5000! give you more than a dozen barrels of Son Real, a wine normally reserved for the ducal table. The gustatory experience of a lifetime awaits. Are you content? I am, and truly grateful, Your Grace. Sadly, I'm afraid I have to sour the mood. It's Sienna. She plotted to have you killed, Duchess. Planned to use Dettlaff. You were to be the beast's fifth victim. This cannot be true. Pedig az. You're mistaken. You must be. Hát pedig I nem. have proof. De senki nem kéri el a bizonyítékot! Jó, bocs. I do not believe it. Hát megmutassam? In a moment I shall speak to Sienna. Will you assist me? You returned my sister to me, yet what you tell me now I find devastating. I've come to doubt that I can judge her fairly. I'd far prefer to learn you're mistaken, Geralt. I'm not. In fact, I'd recommend you be particularly careful around her. You exaggerate, Witcher. She is my sister. Ah. I know well how to speak to her. If my presence will help in any manner, of course I'll stay. We shall now question a person implicated in the murders which recently ravaged our fair city of Beauclair. Captain de la Tour, show Sylvia Anna in. Jaj, nekem. Ezt a nőt le fogják szúrni. Ezt a nőt nagyon durván le fogják szúrni.
Kapni fogja, mint állat. The Witcher will take part in our talk. I'm not a prisoner, free to do as I choose. You have committed crimes. Grave crimes. Yet you are my sister, and my heart does not allow me to treat you as a common criminal. Nor does it let me believe you sought my demise. My heart yearns to know you were swayed by the monster Dettlaff. You yourself would never stoop so low. Thus I have asked Geralt to advise me. As one impartial, I shall now hear what he has to say. Your Grace, as head of state, you should look first and foremost after your dominion. Sienna's actions, what drove them, be damned. She's a threat to your subjects. You are correct. They are what matters. I must not forget this. Sienna, you shall be tried and given a fitting punishment. Yet we shall never cease to be family. As Duchess, I shall have to judge you. But as your sister, I shall never stop loving you. Ne! Hát ez egy hülye! Will you forgive me? Na, örök, hé! Úgyis leszuratja magát, bazd meg. I shall never forgive you. Mondom én, bazd meg. Édes Istenem! Kurva jó! Yeah! Mindenki halott! Yeah! Blood and wine. Mindjárt kiíródik. Szóval megnézzük a többit. Visszamegyünk, ahol megszereztük neki a cuccot. Ugye? Utána fölmegyünk. Megcsináljuk a dolgokat, ugye, amiket még nem csináltunk meg. Aztán ott pont a palota maradt ki. Úgyhogy a palotába visszamegyünk, megöljük megint a Wraithet, és utána elmegyünk oda. 2 weeks later. Na nézzük. Reméljük meg tudjuk oldani amúgy. Need some flowers. A wreath, or... I've none. Sold everything. I was just on my way out. No sense hanging about with nothing to do. Should come as no shock, sir. Had the funeral. Folk took it all. Men, women, children. All wished to lay a bouquet on the Duchess's grave. Windflowers, peonies, gladioli. But she liked common roses best. I know. Her ladies-in-waiting would come here at times. I'd choose the loveliest blooms for her. Fragrant, big petals, the kind that last a long time. I've still not come to terms with it. To be killed by her own sister. How could it happen?
No one suspected Sianna'd be merciless. Not Damien, not me. Least of all the Duchess. I know you. You're that witcher from the north. The one that saved us from the beast. Igen. Could say that. Szegény. Wait here. Take these. Thought you were out of flowers. I put a bouquet aside. I was to take it to her myself. But you have it. I know you held the Duchess dear. How much do I owe you? Not a copper. Keep your coin and raise a toast in her memory tonight. Do just that. Farewell. Végül is ez is lehet. Ahogy szokták volt mondani. Snow White, you with the exquisite hair. Meg se nézzük ezeket, mert... Leave me in peace, Witcher. Egy nagyon jó dráma ki tud alakulni, de hallelujának ugye abban a világban vagyunk, ahol ugye vissza lehet ezeket forgatni, úgyhogy legalább... Legalább ennyi van. Bocsánat, de szeretnék menni. Geralt of Rivia vagyok. Jó napot. Witcher, I was certain you'd departed. Couldn't. Anna Henrietta was... Wondrous. Beautiful. Good. The best ruler one could hope to have. Yet I let her down. Don't be so hard on yourself. No one expected Sianna to do that. De hogy nem mondtam, bazd meg! And none of us did anything to stop her. Because there was nothing we could do. Mindjárt megnézzük a többi változatot. I suppose you are right. But when someone so beloved dies, one cannot help but search one's soul for blame. And even the hardiest knights grow faint-hearted then. Come to pay my respects. Bid the Duchess farewell. White roses. They were her favorite. Go inside then. She lies in the ducal crypt. In one room with her murderer. Despite my protests. What? Who decided that? The Regent's Council. A pack of old men who've statutes and codices for hearts. Ducal blood flowed in Sianna's veins, and she was never legally disinherited. So they ruled she should lie alongside Henrietta. Vagy mind a kettőjükére tesszük, vagy both graves. Tegyünk mind a kettőjükre. Nem lehet ezt így. Mindenki meghalt. And all this, what did it bring you? Rest in peace. I regret it ended this way, that I failed to prevent it. Hope you can forgive me. Rest in peace. Stylish crypt, quite subdued. Yes, this is the kind of eternal resting place I dream of. Moments like this, I never know if you're joking or serious. Serious, Geralt, serious. It's remarkably peaceful, subtly charming to the hilt. A perfect match for the Duchess's dignity. Ah, you humans, you'll never cease to amaze me. To feel despair in the face of natural processes to which you are predestined.
I've come to take you from this place, my friend. Dare say you deserve a speck of respite after the mad whirl of the last few days. Ez szed amúgy. És nem beszélek. És ez a vicc, hogy nem beszélek, gyerekek. Pedig annyit tudok beszélni fasságról, hogy csak na, de most meg nem. Jaj, nézzük meg a többit. Gondolkozok rajta, hogy... Mert meg kéne néznünk, hogy mi van, ha más mondok a királynőnek. Hogy más tegyen. All those deaths I failed to prevent. Feel pretty awful right about now. Can't help thinking I could have done more. Now Toussaint's left without a ruler, or more accurately, chaos rules here. Hand in hand with despair. Duchess won over people's hearts. All Beauclair now weeps for her. A mass outburst of emotion. Well, it seems her subjects have adopted some of their recent ruler's traits. Why the sarcasm? Thought you liked Donna Henrietta. I did. And I do truly rue her passing. Me too. Let the lion is. Whatever you say about Siona, you gotta admit, she was unbending. That she was. I do admit it. Though, in her case, it would have been better if she had been a tad more... philosophical. Pausing from time to time to reflect on the propriety of her actions. True. How do you find my personal brew? Not too strong? Just right. Credit the local mandrake of the Alrauna diabolus variety for that. The tubers which grow in this area's volcanic soil have an altogether unique flavor profile and display a remarkably uncommon dark brown tint. Fascinating. All I can say is this batch turned out excellent. Indeed. It might be wise to stockpile some roots for the future. Would you care to accompany me? Fine, let's go. If you think it's a good idea, let's go. But I think you might be forgetting one thing. Fresh mandrake root of this variety is highly toxic, even to a witcher. Ah, not a problem. I never forget matters of safety and hygiene in alchemy. Here, gloves and a mask. Don them, and you shall be in no danger. Thanks. Right then, let's go. This moonlight. Vegyük fel a maszkot. És a kesztyűt föl. Kesztyű. Hol a maszk? Itt a maszk. És maszk. Oh, so dreamy. Penny for your thoughts. Let me guess. Succubus twins? Now, where'd that bloodsucker go? Won't be easy to track down. He's a vampire after all. Regis! Damn it, where'd you go? Elszítom mennyi grupsza. Na mi volt itt? Those Bruxay, they called you a traitor. Alas, we've a very simple code of honor, we vampires. So simple you might call it trivial. Either one is with us,
Unconditionally, regardless of the circumstances? Or... Won't let it go, will they? They will not. Fortunately, we've another rule. An unwritten one, and just as trivial as the first. It is neatly summarized in the saying, out of sight, out of mind. That is why I must leave Toussaint. For a vastly long time, most like. Yeah, I get it. Let us make for my camp. I've an overwhelming desire to have another drink. Még egy picit iszunk. Supreme bouquet. Firm, defined beginning. Then develops gently, rising to a startling finish. Don't you think? Not much of a connoisseur. Then it is high time you started your education. After all, the Corvo Bianco vineyard is now yours. By the way, I left a gift for you at your new home. On the nightstand. Thanks. Mind telling me what it is? A trifle. That will nonetheless be useful should you need mutagens. Incidentally, have you thought about what you'll do with your prize? Shall you hang your swords over the mantle and take to pruning vines? Know what? Think I just might. Come on now, don't laugh. Maybe not today or tomorrow. But one day I'll want to see what it's like. To just wake up every day in my own bed. Oh, stop, please. Sounds so sentimental, my fangs have begun to hurt. And what? Will you begin writing your memoirs like Dandelion? Maybe. I can remember a night, not too far from here if I'm not mistaken. We hid in a cave while a blizzard raged all about. Does that sound at all familiar? How could it not? We just set off to rescue Ciri from Vilgefortz. Oh, mindig. Encounter with Vilgefortz. That is something I do not remember so fondly. That first stay in Beauclair, far calmer than this one. Seemed like a land straight out of a fairy tale back then. Its sole problem, cellars too small to accommodate all that wine. Appearances, Geralt. Appearances, like Mamoons and Dopplers, deceive. So what did become of Vilgefortz? Killed him. Sure wasn't easy, though. I so don't feel like going anywhere. Sit here a while longer? So we shall, my friend. We have witnessed, and in fact on several occasions incited, many great and weighty events. After all that toil, I believe we deserve a bit of a rest. That we do. Mit nézel? Ne nézzél! Ne... És rám néz, bazd meg. Actually, I'd love to go home. Jó. Quest. Na, ezt akarom, hogy... Save game. Series footsteps. Szerintem erre rá lehet menteni. Így, és akkor load game. Vagy nem, várjál. Nem. Popping stranger, some mutant. Ugye itt volt egy autosave, akkor mondjuk... Talán itt. Nézzük meg ezt. Na most azt akarom, hogy mást mondunk a királynőnek, akkor esetleg azzal változtatja a véleményét, mert nem tudni sajnos. A másik, mi lenne, nem mondanám el neki, és akkor nem hívja ide, és akkor nem hal meg, értitek? Szóval ezért megnézzünk pár
végkifejletet. Aztán meglátjuk. Meg azt akarom megnézni, hogyha visszatöltjük a játékot. Ugye alapba hagytuk, ahol legyőztük a bossit, vagy éppenséggel a tornyos részén, amikor még nem szedtük ki a kislányból a nyakláncot, vagy mi a francomat. Azt, vagy karkötőt, vagy a tökömet. Azt esetleg, mikor leszúrják a csajt. Azt a részt megnézni. Nem tudom, hogy vajon ez lenne a legjobb megoldás, ami most volt. De megnézzük. Minden esetre. Csak ugye az autószíveket el kell használni, mert különben azok utána ugye eltűnnek. Szóval ja. Nem, ez nem. Előre. Na, gyerünk gyorsan, nyomjuk végig. Nem ez volt. Fine, let's go. Igen, akkor nem ez, bocs. Save game, nem save game, load game. Auto save slot. Ez lenne az akkor. Azt hittem, hogy a következő ugye ez lenne az, de hát akkor nem, mert mondjuk igazán izék között nem volt mentés. Szóval itt most 2 lehetőségünk van, megpróbáljuk elsőnek azt, hogy nem mondjuk el a királynőnek, hogy a testvére meg akarja ölni, mert akkor nem hozatja ide. Lényegében. Vagy elmondjuk, elsőnek elmondjuk, akkor kezdjük, úgyhogy elsőnek elmondjuk. És akkor utána megpróbáljuk azt, hogy visszatöltjük ugyanezt. Akkor oda, akkor vissza, rátöltünk egy csomót most. Ugye a régi mentéseket elhasználjuk, mert azt mondja, valami 8-at vagy 10-et lehet azt menteni. Úgyhogy van bőven mentési szlotom, amit így elhasználhatnénk a régiek közül. Amik már így nem kellenek, és ha kell, akkor New Game Plus-t indítok, érted? Szóval... Igen, ugye beszélnem kell ezzel a nővel. Ami amúgy nem is annyira nagy probléma, mert akkor ezt is megnézzük, ezt az optionát. Újra. Mondjuk itt menthetnék majd egyet. Ha másik is ugyanolyan lesz, mint ez. Igen. I know. See, why? How should I know? Ezt meg nem is láttuk. Might really be the curse of the Black Sun. Word is, cursed princesses often kill their own families. I see I misjudged you. You understand nothing. Hát ez igen, ez biztos, hogy nem, ez itt se értek semmit. Igen, ez volt. Don't. Come on. Let's go. Igen. Hogy ugye így lett volna az egész, hogy amúgy mondjuk azt neki, hogy let's go, és akkor oda megy a királynőhöz, és akkor a... Ja, szóval... Akkor megpróbáljuk ugyanazt elmondani. Igen, ugye neki elmondjuk. Neki ugye elmondjuk. Ugye a legjobb végkifejletet akarjuk, és az a baj, nem lehet tudni, hogy melyik. Szóval... Amíg gondolkozok azon, hogy nem mondjam el neki. Melyiket csináljuk meg előbb. De akkor megyünk a biztosra, ugye azt mondjuk, hogy elmondjuk neki. Igen, ugye... Igen. Bad news. Igen. Jó, igen, hozassák ide a csajszit. Jó, hozassák ide a csajszit. The Duchess requested I be present. You have committed crimes. Grave.
Thus... No matter the mitigating circumstances, whatever they may be, Siana is a criminal and should be tried as such. And punished as such. Her guilt is clear. Your words sadden me, Siana. As... Jaj, megint ugyanaz. Jó, akkor nem mondjuk el neki. Mert ez a nő, ez ide hivatja, és a faszom is ki van vele, hogy ide hivatja. Szóval, most megint végig nyomjuk. A világ végét is. Most amúgy nyomogatom. Mert ugyanazt csinálja őszintén. Csak elmondja, hogy amúgy úgy kéne megbüntetni, mint az összes többi kriminált. Jó. Töltsd be. Jó. Wait. I put... Not a... Jó, nem tartozok semmivel, semmi. Igen, jó. Load game. Igen, melyik volt ez? Azt hiszem ez volt, mi? Igen, ez volt az. Igen, és akkor most mi lenne, ha nem mondanánk el neki, hanem megköszönjük, hogy ilyen a köves volt. Csak ugye megint végigmegyünk az optional küldén, szóval adtam, hogy kellett volna már csinálni egyet, de hát ezt kihagytam. Ugye már, mert kettő közt nem tudok csinálni mentést, és nem akartam automentést csinálni. Megnézzük így, hogyha nem hozatom ide a kis tesóját, akkor lesz-e valami. Ez most ilyen, gyerekek, ez most ilyen. Gondolkozok azon, hogy legyen egy stream, de szerintem nem lesz abból a stream, hogy én összegyűjtöm a dolgokat. Nem biztos, hogy össze fogom gyűjteni, lehet, hogy ezután kész, ahogy szoktam. Jó, megvan, szép volt, de egy ennyi. A sztorit végignéztük, mert ugye én sztoriért játszok, én nem 100%-ig legtöbbször, ugye már. Vagy talán megjön a kedvem max akkor, de különben meg nem. Loading. Zalmen. Futásbe, megint végignyomjuk ugyanazt a szöveget, amit nyomtunk. Mert Ádám hülye volt, és azt hitte, hogy ezt így lehet. Jó, nem, mégse, Ádám meghalt, mert azt hitte, hogy ezt így lehet. Most reasonable checkpoint. Remélem az lesz a checkpoint, amit én akarok, jó? És nem betöltöd a legelsőt, hanem a legközelebbi időpontba szeretnéd azt betölteni. Ha nem, akkor bazd meg. Akkor mostantól legalább rájövünk, hogy így se kell betölteni, hogy nem így szabad betölteni. Ha el akarod, hogy mondjuk nem az nem az a checkpoint, ami a legrégebben volt. Amúgy. Szóval, ja. Nem ártam úgy így, igen, bizonyos esetenként egymás után szépen frissíteni, ha úgy akarjátok visszatölteni, vagy a legeslegelejére akarjátok visszatölteni, ugye, vagy olyan pontokra, ahol meghatározó rész volt. Mert ugye mindegyiknek van egy másik esetősége, hogy mit akarunk. Most már 3 órája megy még ez a cucc. Még mehet, szerintem menni fog még egy órát azért legalább. De Gerát micsoda harmadik fal áttörést csinált a kinézésével amúgy. Ki gondolta volna, hogy ezt akarod nekem betölteni. Load game. Melyik is volt ez? Ez. Jó, ezt betöltjük. Vissza, nem mondjuk el neki. Jól van, próbáljuk meg ezt a végkifejletet. Maradjunk a végkifejletnél. Ja, közben átnézünk mindent. Figyelj, amúgy van akkora balfasz a nő, hogy visszahoz, hogy így is ide kéri a nőt.
Mert akkora bábeltornya a csaj. Na. Nézzük. Mondjuk a betöltene. Igen, amúgy nem lenne az se rossz, ha összeszednénk az összes Witcher gírt, mondjuk. És mondjuk azzal megpróbálnánk megcsinálni. Az összeset is megnéz. Biztos, hogy a Vipera a legjobb. De mondom, itt esetleg ezen a területen mondjuk, ha lenne egy jobb set, mert azért ez ugye már update után jött, úgyhogy ilyen 43-ra azért föl van készülve. Ez előbb nem tudom, hogy töltöd be. Amúgy. Mondom, ide mentem. Halt! Need to promise. Promises. Menj. Úgy. Gyerünk gyorsan. I know who see what. Tök mindegy. Well, then what? She I Lie. It's a... I was a... Your enjoy. Don't. Have it. Come on. Yes, let's go. Igen. Akkor áttölt. De mi annak elmondjuk, ugye? Hogy a csaj meg akarja ölni a másik csajt. De viszont a másik csajnak nem mondjuk el a másik csaj tervét. Gyed, amúgy lehet nagyon gyorsan is nyomni. Hú, be se tudta tölteni, láttad? Azért na. Nem akarok fütyülni, úgyhogy ezzel volt ez a füty. Holnap nekem amúgy kurva korán kéne kellene. Így belegondolva. Amúgy annyira nem. De csak nem lesz órám. Belegondolva. Igen, köszönöm. Thank you. Can't wait. Truly honored. Yes, very. Heard a lot of good things about that appellation. Thanks again. Cheers. Na nézzük. In a moment I shall speak to Siana. Will you assist me? You returned my sister to me. Jaj, ne. If my presence will... We shall not... The witch... You... Thus... Igen, mindenki meghal. Jaj. Jó. Akkor nincsen másik megoldás, hogy ez vagy meghal. De. És akkor most jön a de. Megcsinálhatjuk azt, hogy fölmászunk, akkor legyőzzük megint a szörnyet. Még az lesz a nehéz, hogy legyőzzük a szörnyet. Győzzük le a szörnyet. Én azt mondom, győzzük le. Most rögtön. Rá is megyünk. Igen. Igen. Szóval. Load game. És akkor. Captured the castle. Vagy ez. Vagy ez. Megnézzük az autószévet. Mert ugye az a fontos, hogy az autószévbe ne legyen, mert akkor ezt bármikor meg tudjuk csinálni. Ezt a küldit. Éppenséggel a másikat. Bármikor szeretnénk. Ugye az autószév az eltűnik, miután kilépsz a játékból. Szóval ja.
Promises, promises. És akkor az a lényeg, hogy ugye ne szerezzük meg a karkötőt, ugye, mert a karkötő menti meg a csajt, szóval ha nem szerezzük meg neki a karkötőt, hanem ugye úgy csináljuk amúgy, ahogy akartam. Akkor amúgy még jó is lehet. Na, próbáljuk meg azt. Most nem megyünk, nem fizetünk neki semmit, érted, leszarjuk a csajt. Pont nem érdekel minket a csaj. Viszont a gúszos küldit azt megcsinálhatnánk, mert még ezt meg akartam csinálni. Nem ez. Jó, akkor load game. Akkor capture in the castle. Ugye az most lett betöltve azért frissült 22-re. A utoljára az lett betöltve. Na próbáljuk meg ezt. Mert a capture in the castle... Ó, bassz meg. Lehet, hogy vagyok akkor a balfasz, hogy pont nem úgy mentettem el, ahogy el akartam, hogy mentsem. Mert nem tudtam, hogy ilyenkor lesz, de mondom pont azután mentettem szerintem, miután megvettem a karkötőt. Maybe. Mondta, hogy nem. Mert akkor még tényleg itt leszünk egy órán át. Az meg nem jó. Jaj. És igen. Faszomat. Faszt. Load game. Ezt a mutant. Jó gyerekek. Én úgy döntöttem, hogy mivel vagyok akkor a balfasz, ezért így hagyjuk. Én úgy döntöttem. Élünk királynő nélkül. Én ezt még egyszer nem szenvedem magamat végig a Castle-on, az biztos. Hogy utána megint bezárják, akkor megint kigobozzuk, hogy ki volt, mi volt, szóval... Megelégedő. Azt hittem, hogy pont mentettem. Mert mondom, direkt mentek. 2 helyen is. De úgy látszik, nem sikerült. Szóval... Király. Szerintem megnézzük a 2 endinget, vagy megnézem a 2 endinget. És akkor nézzétek meg ti is. Nem tudom, valahol máshol. Ha valakit érdekel a másik ending. De most akkor ezt az endinget. Én ezt az endinget preferálom, mert a királynő hülye volt. Jó? Ezt direkt akartam. Ezt így akartam. Mert ez így volt jó szerintem, mert akkor megnélekül a nő, és akkor legalább ezek egymást megölik, érted? Ezt így akartam, mert amúgy egy ilyen ember vagyok. Úgyhogy ja, ezt így akartam. Ja. Hogy a faszomba tudtam én rosszat menteni? És tényleg a tesztamutente van itt. Fuck. Végül is lényegében hát majdnem ugyanaz a történet, csak közben mégse. Csak most ugye minden daci egymásra fog szállni, hogy ugye ővék legyen a korona. Itt hallgassuk meg a 2 endinget.
Mert ugye mindegyiknek 2 endingje van, csak ugye ki a faszom gondolt, egy kibaszott karkötő fogja megmenteni ezt a nőt. Egy rohadt karkötő. Mondjuk a szépségén annyira nem változtat a világnak, vagyis hát itt az egésznek. Annyira nem változtat, szóval lényegében annyi dolog nem változott. Ez van, ezt most elbasztuk, de ki a franc gondolta, hogy ez így lesz. Ugyebár. Na nézzük meg. Várj, nézzük meg. The Witcher 3 Blood and Wine and állítólag amúgy valaki más is úgy tartja, hogy ez a best ending. Vagy lehet, hogy a beszéd stílusommal van a probléma amúgy? Még amúgy ez is előfordulhat. Hogy amúgy ott kell változtatni, és nem ott, hogy leszúrja. Tessék, itt van. A beszéd stílusommal volt szerintem a probléma. Who is it? Szerintem. What did that what? Jó, ezt maradjunk annyiba, hogy ezt nem láttuk. Yeah. What? See you later. See you. Szóval, ne. Akkor a beszéd stílusommal volt a probléma, amikor beszéltem a csajjal, szerintem. Próbáljuk meg, nem véletlenül van az autosave. Meg amúgy megnéztem, az a másik dolog. Próbáljuk meg azt. Itt van elrejtve valahol. Hogy nem úgy megyünk be hozzá. Mint egy bűnöző szerintem. Szokták mondani... És amúgy ez hogy a faszomba ért el a csávó? Jó van, nem tudjuk. Szerintem nem tudjuk megcsinálni. Mert van három lehetőség van.
srácok. Az egyik... az, ha ugye a drágátos kolléginával ugye beszélünk, és ugye mindegyik végén másik hölgyemény lesz otthon, ugye már. Kérdés mikor mi? Ugye már. Szóval ja, nem fogjuk tudni megcsinálni, mert 3 lehetőség van ott, és a 3 lehetőség közül nem tudunk a között választani, hogy melyik, érted? Szóval megpróbálhatnám, érted? Most megpróbálhatnám. Gyerekek, borzasztó vagyok amúgy ebben. Hogy eldöntsem, hogy mit akarok esetleg. Kész. Gondolkozok azon, hogy visszamenjünk megint. Addig legalább betöltene, és én is el tudnék menni egyéb ügyeket intézni. Jó, most... Jó, elmentem mosdóba pillanat. Szóval, próbáljuk meg azt, hogy nem asszaszinként megyünk be, hogy ő egy gyilkost, meg mindent meg akar ölni, meg... hanem próbáljuk meg azt, hogy ugye a másik lehetőség. Azt nem is tudom, hogy ez mi. A másik lehetőség. Nem úgy megy, mint egy, mint egy gyilkosságot szeretnénk vele közölni, hanem... Want to talk to her. It's important. Want to talk? Go see your gran at tea time. Not one locked up on the Duchess's orders. No doing without special permission. Period. Found some information important to her case. Need an explanation, urgently. Fine then. You promise to be brief. Hát, ha így. Bocsánat, uram, én mondom, föl szeretnék menni. The Witcher will speak with the inmate. You can take him up. Have you come to see how I fare? I'm fine, thank you. Artorius' ribbon worked wonders. It's a shame they took it from me. I know who the 5th victim was supposed to be. Goodness, you're simply a compulsive snoop. I'm in prison. Dettlaff is dead. Could you not just drop it? Sienna, stop pretending you couldn't care less. I know it's an act, and it's really starting to wear. Why do you want to kill her? For such an accomplished investigator to ask about the obvious? Come now, Geralt. Why do you think? És akkor itt nincs a választási lehetőség, ami nekünk kéne. You... I see. Well, Definitely. then what? She...
Hát jó. Least. Lying. It's actually... I was on your cop... Should I go on? You'll rot in this tower. You'll die of... Have a nice life. Commander de... So be it. Jó. Ez már nem lesz meg. Visszamegyek! Visszamegyek! Szóval... Igen, szóval ennyi. Jó tudni, hogy soha büdös életben nem lesz meg az a rész, mert nem tudom visszatölteni, és nem tudom, hogy lehetne megoldani. A franc se tudja, ugye már. Hát ugye... Ha minden igaz, valahol ott dől el. Ugye megkapja a csaj a izét. Csak nincs utána sem mentésem, szóval... Érted, közben mit mondtam, meg ilyenek. Ja, szóval ez van. Mindegy, beletörődtünk ebbe, srácok, beletörődtünk, én úgy érzem ebbe. Mára. Nézzük meg, hol van a következő fast travel. Még rosszat töltöttem ebben megint, na mindegy. Kis séta nem árt. Kitisztázzuk a fejemet, mindegy, meghalt a csaj, a másik csaj is meghalt. Tök mindegy. Mindenki meghalt. Mindenkiből gonosz lett, ahelyett, hogy jók lettünk volna. És még Jenniferrel se románcolhatunk volna a végén. Hát itt vannak a problémák, itt van a tüskellással, amúgy. Pedig kedvesen viselkedtünk a nővel. Szerintem, véleményem szerint, de nyilván lehet, hogy nem. Bocsánat. Na, nézzük, ki van a házunkban vajon. Jó van, legyen ez így. Valamit valamiért. Master Witcher, some unknown individual barged into the residence. I resisted as best I could, but to no avail. Who is it? Alas, they did not do me the basic courtesy of introducing themselves. He. Hát az biztos nem. Várjál, mert most kell valami jót beadni. Ki az? What's that smell? Csak nem. Csak nem. Úristen, Siri, te vagy az? You look good. Come. Don't just stand there. I want a hug. Na azért. What did you bring? A Garkin from Angren. I slew it. All by my lonesome. That why you left Carrera so suddenly? Had no idea where you'd gone. Your note was puzzling. Don't try to find me. Threw me for a loop. That was silly. It's just that I felt stifled in your shadow. I'd have suffocated had I stayed.
So when I read that notice, the contract, when I saw Angren, I knew I had to do it. Alone. Without my nanny. I'm not your nanny. I believe in you. Like my new house? The house is lovely, but it could use a bit of work. Nem. Yeah, got plans for it, don't worry. Mi? Már megvolt az összes. Could show you the grounds. Az összes plant már megvolt. Mondom, a játék azt várta, hogy majd utána upgrade-elünk, de én előtte upgrade-eltem, mert okosabb voltam nála. Ah, it's lovely here. I could stay forever. Na maradj! Akkor maradj! What's stopping you? Actually, not a thing. I slew a Garkin, collected my bounty. I believe I'm owed some respite. Indeed you do, mademoiselle, as my major domo would say. You've a butler? A steward. Name's Barnabas Basil. BB for short, though I don't know if he likes it. He's the one who let you in. I'll ask him to bring in some fruit, a beverage. You can spend the rest of the day lying about. Ah, nothing would make me happier. Being a witcher anything like you imagined? Geralt, I didn't have to imagine anything. Remember, before we parted, we walked a good stretch of the path together. Journeyman and master, though, not the same thing. I'm still a long way from mastering anything, but I am trying. Anyway, I did learn from the best. Az biztos. Just passed on what worked for me, or at least tried to. I was thinking of Eskel and Lambert. Hajrá. So, no regrets? Choice you made? Not at all. I'm doing what I ever wanted to do. Being who I wanted to be. I believe that's one definition of happiness. Végül is. Encountered the most charming aspect of being a witcher yet? Which aspect is that? The hatred, disgust, that strange blend of admiration, fear, and contempt. They set their hounds on me in one village. In another, they forbade me from taking a drink from their well. Other than that, it's been all right. No one's tried to cheat me out of my reward so far. I'd hoped they'd treat a woman differently. Geralt, when they treat a woman differently in this world, it hardly ever means better. Quite the opposite. Hát igen. Angren, how'd it go? Garcanes can be pretty tough opponents. That's why I had to lure this one to a place both spacious and empty, where it would have nowhere to hide. I found an abandoned crypt far from any town or village. Good choice. Always best to avoid additional casualties. Mondjuk van, akkor a balfaz oda megy. But the bastard was still damn quick, I bet. Not as quick as I am. Az biztos. My greater worry was its strength. I was far outclassed there. But a dose of black blood did the trick. We fought a while, I feigned a mistimed dodge and let it drink. The rest was easy. Tényleg nem is használtunk italt. Soha? Konkrétan. See you later. See you later, Ciri. Take care of yourself. Inkább te take care of yourself, olyan légy szíves, jó? Jó, amúgy ennyi volt. Take care of... Na. Srácok. Ugyebár meglepetést hagytak ott nekünk, szerintem ő volt a meglepetés, véleményem szerint. Aha. Ciri ide költözik. Mi nagyon szépen el leszünk itt, úgy érzem. És a legfőbb dolog, hogy a Vipera szettet letesszük ide. Meg a többit, ugyebár. Na.
Ide tesszünk egyet. Faintingem nincs. A izéhez lehetne még tenni. De volt topik, hát találtam topikot, bazd meg, oda is adták. Ugye? Vagy ez a cucc már elveszett, vagy mi van? Hát mondjuk nincs itt a figurája, nem tudom kinek. De úgy itt van. Need to complete a quest. Akkor nem azért kaptam, hogy kitegyem? Hát jól van. Ott egy... Letter of Reggie. Dear God, aha. Ő nincs trófeám. Na, ez a trófeám, na. Szóval ez megvan. Akkor már csak egy van, gyerekek, ami... Már kettőben meg a mutacsent akartam ugye megnézni. Megnézzük ugye. Itt lehet-e könyvet alkalmazni? Jó, akkor nem, akkor itt. Jól van, akkor ez se. És akkor már csak egy darab dolgunk van. Levenni a ruhát. Mármint nem úgy. Hanem hogy... Mondjuk így is lehet. Mostantól így fogom élni az életem. Mondjuk van olyan ruhám, ami nem éppenséggel kell. Úgyhogy ezt mondjuk fölvetjük. Meg kitesszük a viperrel cuccot. Ezt fölvesszük, tudjátok mit? Így. Na, srácok, akkor viszont köszönöm szépen a figyelmet erre az egész sorozatra, és hogy itt voltatok, és hogy jöttetek, hogy nézni, és látni, hogy ez a sorozat ez hogy fog alakulni. Szóval... Várjál. Szóval, hát a lényeg, hogy végre, hát nem azt mondom, hogy végre véget értünk, mert amúgy sajnálom, hogy nem azt a, hogy mondjam, végkifejletet tudtuk megkapni, amit amúgy én akartam. De legalább ez is egy végkifejlet. Nem a legjobb, de amúgy nem annyira rossz. Szóval, hát köszönöm szépen a figyelmet. Folytatjuk legközelebb egy másik, hát ha mondhatjuk így, játékkal, egy másik játékkal folytatjuk. Köszönöm szépen a figyelmet. Szevasztok!